teszek kirándulást, amelynek bombázása az első városok között volt egy német Zeppelin léghajóról az első világháború során. 1915. október 13-áról 14-ére virradó éjszaka a Zeppelin L-13 és L-14-es bombázta Woolwichot, illetve East Croydont. Guilford bombázása ekkor történt az L-13-as Zeppelin léghajóról. A cél nem Guilford volt, és nem dobtak volna bombát a városra, ha a Zeppelint nem molesztálja, és nem kezdte volna tűzijátékokkal lőni a Chilfers zászlóalj. Egyébként az első világháború során 51 légitámadás történt az Egyesült Királyság ellen. Gyertek, fedezzük fel együtt a várost! Guilford híres macskaköves főutcájának számos történelmi kirakata arany, ezüst és dizájn ékszerekkel, drága kézitáskákkal és a legújabb divattal büszkélkedhet. A városháza, amelynek órája a High Street fölé nyúlik, sokak számára a város szimbóluma. Ezen a helyen egy középkori céhház állt, míg a jelenlegi városháza 1589-ből származik, amikor első Erzsébet látogatást tett a városban. Ólomüvegből készült címerét a bírói pad feletti ablakba illesztették. (1683-ban az épület erkélyt, tanácstermet és egy harangtornyot kapott. Ekkor szerelték fel az órát is. Az órát John Aylward, londoni óragyártó készítette cserébe azért, hogy engedélyezték számára a kereskedést a területen. A Guildhall továbbra is a kerületi tanács ünnepélyes üléseire és esetenként jogi ügyek tárgyalására szolgál. Az Angyal Hotel Guilford egyetlen olyan fogadója, amely pihenőhelyet nyújtott az embereknek és a lovaknak. Az épület mögött ma is látható az udvar, ahol a lovakat kicserélték. Az angyal büszkélkedhet híres vendégeivel, akik a fogadóban szálltak meg. Szobáikat róluk nevezték el. Ezek közé tartozik Sir Francis Drake, Lord Nelson és szeretője, Lady Emma Hamilton, valamint Jane Austen. Oliver Cromwell csapatait ide sorozta be, ami csődbe kényszerítette a fogadót. Az
eredeti Guildford tűzoltóállomás a North Streeten, amelyet 1872-ben építettek az egyik első kéziszivattyús készülék elhelyezésére, ma nyilvános illemhelynek ad otthont. A jobb oldalon lévő fehér épület egykor a Horse and Groom nyilvános ház volt, amelyet 1974-ben egy irabomba tönkretett. A kocsma célponttá vált, mivel népszerű volt a szolgálaton kívüli katonák körében. A robbanásban 4 katona és 1 civil meghalt. 65-en megsérültek. A Guildford kastély feltételezett létrehozásának idején Guildford volt Surrey egyetlen városa. Így kulcsfontosságú hely volt a Londonból a déli part felé vezető főútvonalon. Ezért ez volt a kézenfekvő hely egy kastély felépítéséhez, amely arra emlékeztette a helyi szászokat, hogy most már norman irányítás alatt állnak. A kastélyt Hódító Vilmos építette nem sokkal az 1066-os Hastingsi csatába aratott győzelme után, és ez az egyetlen királyi kastély az egész megyében. Szinte biztos, hogy a torony fából volt, de a 12. század elejére fa helyett mészkőből építettek tornyot. Az 1130-as évek végére a jelenlegi kastély klasszikus norman stílusban megkapta a nagy tornyot, amely a Godalmingban kibányászott bárgétkőből készült, ami egy kemény homokkő. A torony 2 emeletre volt osztva, latrinákkal, kápolnával, nagyteremmel, ólomtetővel és vakolt, meszelt külső falakkal. A 13. század végére harmadik Henrik annyira felújította a kastélyt, hogy kiérdemelte a palota címet. Abban az időben királyok, királynők és bárók soroszálta meg a kastélyt, míg nem a 14. század végére használaton kívül helyezték. Ekkor kezdődött a kastély kevésbé elbűvölő pályafutása, Surrey megyei börtöneként, és 1544-ig maradt ebben a szerepben. Ezt követően a kastély elhagyatottá vált, és gyorsan romba dőlt. A 17. század elején első Jakab eladta Francis Custernek, aki megkísérelte a várat rezidenciájává alakítani, terve kudarcot vallott, és helyette új házat épített a várfalon belül. Végül 1886-ban a Guildford Corporation birtokába került, a nagy tornyot felújították, a környező területen pedig szórakoztató parkot, kertet alakítottak ki. A kastélyban meredek lépcsőn keresztül lehet bejutni, az első emeleten kiállítások találhatók, és itt van egy makett is, amely bemutatja, hogyan nézett ki a kastély a 13. században, valamint itt olvashatod el a kastély történetét a kezdetektől napjainkig. A Guildford katedrál egy modern katedrális, amelynek építése 1936-ban kezdődött Sir Edward Maughey terve alapján, a munkát azonban leállította a II. Világháború. Amikor az építési korlátozásokat feloldották, és az anyagok újra elérhetővé váltak, a helyi közösség szerette volna befejezni a katedrálist, de nagyon korlátozott volt a pénz, amivel rendelkeztek. Végül a Vásároljon téglát adománygyűjtő kampány révén 1954-ben újraindult a munka. Több mint 200 000 hétköznapi ember vált téglaadóvá. Nagy lelkűségük hozzájárult ahhoz, hogy elkészüljön a székesegyházúknak gondolt épület. A katedrálist, a nép székesegyházát 1961. május 17-én szentelte fel George Raindrop püspök, a királynő, az edinburghi herceg, a canterbury érsek és az egyházmegye minden részéből zsúfoltságig megtelt gyülekezet jelenlétében.
Guildford katedrális feltűnt az 1976-os klasszikus, kultikus horrorfilmben, az Omenben. Alan Turing, a számítástechnika úttörője, 15 éves korától a Stoke Park közelében lévő Ennismore Avenue-i családi házban élt, és 1954-ben bekövetkezett haláláig gyakran járt a városba, hogy édesanyjával vagy testvére családjával szálljon meg. A német hadsereg, légierő és haditengerészete naponta sok ezer enigma kódolt üzenetet továbbított a II. Világháború alatt. Turingnak és kódtörő társainak köszönhetően ezeknek az információknak nagy része a szövetségesek kezébe került, néha 1-2 órán belül a továbbítást követően. A kódtörő munkát, amely nagyban hozzájárult a II. Világháború megnyeréséhez, Turing korai halála után csaknem 2 évtizedig titkosították. Iratkozzatok fel a csatornámra, és tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok!